bácskai utazásunk végén, a nyári napnak alkonyulatánál megállunk a kanyargó Tiszánál. Épp a kötélen vízbe ugráló fiatalokról Majom-szigetnek is nevezett legendás Rubin-szigeten kötünk ki. Tábortüzet rakunk bácskai betyárbarátainkkal, hadat üzenünk az elmúlásnak, s itt maradunk örökre, legalábbis egy röpke, mint halálig. Ez a Rubin-sziget elnevezése, ez megelőzi a Majom-sziget nevet. Ez a múlt homályába vész, mint általában legendák. És ez a történet úgy kezdődött, hogy itt, ahol most állunk, itt egyáltalán nem volt semmilyen sziget pár száz évvel ezelőtt. És abban az időben Erdélyből fekete kőris tutajokon, deregjéken szállítottak ide hozzánk a faanyagot és a sót. És volt egy csodálatos erdélyi férfi, akit úgy hívtak, hogy Dimény Gáspár, a legdaliásabb és a legférfiasabb férfi, aki vezette mindig a csoportot, és Kanizsán akkor már ilyen nagypolgári életforma zajlott. Kanizsának a legszebb lánya és a legbüszkébb, akit úgy hívtak, hogy Palotás Rozália, az, mikor megpillantotta Gáspárt, halálosan szerelmes lett bele, és Gáspár ugyanúgy, hogy megpillantotta Rozáliát, szintén szerelemre gyulladt, és egy gyönyörű rubin nyakéket adott Palotás Rozáliának, ami valamikor az édesanyjáé volt, és Palotás Rozália, mivel hogy egy büszke lány lévén, fogta a nyakéket és belehajította a Tiszába, és azt mondta, hogy az én szívemet nem fogod megnyerni holmiféle vásári, bazári dolgokkal, azt hozzad nekem legközelebb, ami neked a legdrágább. És akkor Dimény Gáspár visszament, megpakolta újra a tutaját, sóval, mindennel, amit itten gabonára cseréltek, és a Maroson fő felé haladtak, Erdély felé. És Nagy Boldog asszony havának a második részébe egyszer megjelent a Gáspár a tutajjal, és az egész Kanizsa kint várta a parton, és ahogy megközelítette volna Kanizsát, fogta a fejszéjét, és szétverte a fekete kőris tutaját, és a sórakománya együtt eltűnt a Tisza habjába, és belefulladt, mivel hogy a Rozáliának a legdrágábbat adta az életét. És onnantól kezdve Palotás Rozália minden nap kijött a Tiszapartra, és mindig azt motyogta, hogy jönnek, és megőrült valójában, és a Tiszaparton is halt meg, mint egy szegény koldus asszony. És onnantól kezdve, ahol itt a deregje elsüllyedt, fönnakadtak ilyen uszadékfák, meg minden, és úgy kezdett a sziget kialakulni. Általában a legendák világa az olyan, mint a mi életünk. Hogyha a csillagokba nézünk, először a Tisza fenekére kell pillantanunk, akkor látjuk meg a csillagok ragyogását, ahol az őseink valahol visszatekintenek ránk, és ha nem ápoljuk a legendákat, akkor mi nem legendává válunk, hanem csak uszadék hulladékká, amit a Tisza vize el fog sodorni. Csillagom, virágom, de szökik már az este. Öltöztes, vetkőztes, a csillag szép szemedbe. Takargass kezeddel, és boríts béha.